Az újhartyáni német nemzetiségű gyermekváróvoda az új Széchenyi terv keretében napelemes rendszer telepítése az újhartyáni gyermekváróvoda épületére KMOP 3.3.3/13/2013/0143 elnevezésű pályázatban 35.165.030 forintot nyert. Ez természetesen a hivatalos része, amit én elmondtam, de tulajdonképpen mit akar ez a pályázat? Tehát mi az, ami megvalósult ebből a pénzből? Igen, hál' Istennek egy napelemes rendszert tudott a város megpályázni és megnyerni. A pályázatot tavaly nyáron adtuk be, pozitív elbírálásban részesült, és a pályázatnak és annak tartalmának megfelelően idén került kivitelezésre egy 46 kW-os hálózatra kapcsolt napelemes rendszer. Ez 184 darab napelem táblát jelent, az épület több tető felületén került elhelyezésre, 4 darab inverter alakítja át az egyenállásra, áramot váltóárammá, és kerül betáplálásra a elműnek a hálózatába. Röviden azt jelenti, hogy innentől kezdve nagy valószínűséggel az óvodának nem kell majd az áramért külön fizetnie. Ezek a napelemek kitermelik az óvoda éves fogyasztását. Ez az egyik legfontosabb gazdasági szempontból. A beruházás során volt-e valamilyen probléma, illetve kellett-e valamilyen módon a gyerekeknek a mozgását korlátozni? Hál' Istennek nagyon rugalmas volt az óvoda vezetősége és a kollégái. Mi is megpróbáltunk a lehető leggyorsabban dolgozni, illetve olyan munkarendben, ami nem zavarja az óvoda mindennapi működését. Ezt többé-kevésbé tudtuk is tartani. Viszonylag kevés fúrást kellett nekünk végrehajtani. A födémátöréseknél voltak azért olyan pontok, amit nem volt olyan egyszerű, de azt hiszem, hogy összességében elmondható, hogy legkevesebb zajt és bonyodalmat okoztok az óvoda életének. Az előbb mielőtt forgott volna a kamera, az előbb egy helyi lakos elbiciklizett itt, és meglepődve tapasztalta, hogy múlt héten ő még nem is látta, napelemek vannak az óvodán, mondom, hát ez folyamatosan készül, de valóban nem tartott sokáig maga a beruházás. Ennyire egyszerű ezeket a napelemeket fölhelyezni? Igenis, nem is. Tehát örülök, hogy a lakosoknak is föltűnik. Viszont ugye ennek a munkának az előkészítése már régóta folyik. Az eszközök leszállítása után elkezdődött a tartószerkezet tető felületre történő elhelyezése, ami azért nem volt olyan látványos. Viszonylag kevesen vették szerintem észre, csak a szakavatott szem látta, hogy itt készülődik valami. Illetőleg a kollégáimat lehetett látni a tetőn, amint dolgoznak. Ezek után, amikor a napelemeket elkezdtük felrakni, onnan már látványosabb az egész beruházás. Természetesen az egy része a beruházásnak. A vezetékek elvezetése megfelelő biztonságtechnikai módon, illetőleg az egész rendszernek a hálózatra kapcsolása, az még jó pár napot vett igénybe, ami azért nem annyira látványos. Ön szerint ezek a beruházások mennyire fognak elterjedni az országban, hiszen zöld energiát próbálunk felhasználni és csökkenteni a kiadásokat. Ez a szemlélet mennyire népszerű? Nagyon népszerű. Azt mondom, hogy hál' Istennek egyre többen foglalkoznak ezzel a gondolattal, akár privát háztartások, akár pedig önkormányzatok, cégek, hogy saját ingatlanjaikra napelemes rendszert telepítenek. Ez természetesen egy hosszú távú beruházás. Röviden azt lehet mondani, hogy 7 és 10 év között megtérülő beruházás. Ez van, akinek sok, van, akinek kevés, vagy pedig elfogadható, inkább így mondom. Vannak pályázati lehetőségek, és ezeket, hogyha ki tudják használni, akkor természetesen a megtérülési idő rövidül. Magtelevízió. Önökért vagyunk.